Játékterület. Jövünk föl az öregektől, mert az öregek otthonától, kevés felé. Van utizett anyagazdaság, meg van a holló völgyi forrás. És hogy jövünk föl, itt van ez az út, látjátok, ami vezet föl a kevére. Mellette itt van ez a másik út, és a közte határolt terület az el lesz zárva, itt a borjuknak, meg itt vannak legelni. Tehát az nem látszik ez a rész sajnos. Viszont ott jobb oldalt, az útnak azon a része, az végigjátszik, ott tele van fával, meg ilyen bucák, ott nagyon faszán el lehet majd bújni. Illetve ez a része is játszik majd, ami az útnak, ugye ennek a háromszögnek ezen a részén. Itt is bármerre lehet menni, ami nagyon szépen látszik, hogy kör van határolva egy kis kerítéssel, illetve egészen föl a kevére vezető út, ugye hogy folytatódik ez az út az öregek otthonát, ami jön út fölfelé. Ott meg majd kirakunk egy táblát, hogy addig lehet játszani. A játék célja, vannak a védők és vannak a támadók. Mindenkinek a fején, vagy kékkel, vagy pirossal föl van írva egy szám homlokára. Ezt viseljük. Le kell olvasni nyilván, mi az a szám. 5 számot fogunk játszani, nem 4-jel, kicsit nehezítünk, és úgy fogjuk leolvasni a számokat, hogyha sikerül. Például, hogy nem tudom mi a most a számom, 52, 487 azt hiszem. Tehát, hogy 2 szám megy, aztán meg 3-at. Ja, és meg kell nevezni például, hogy 52, 487, Dani. Ha nem tudjuk a nevét, akkor azt mondja, hogy fehér pólóban. A kicsi gyerek ott, a domb mögött, a kis kucka. Mindenképpen meg kell jelölni, hogy hol van. Na most csendben kell játszani az egész játékot, nyilván nem lehet üvöltözni össze-vissza, ez nagyon fontos dolog. A célja pedig a játéknak az zászló megszerzése. Tehát a támadók mennek oda a védőkhöz, ugye a védők, akik védik a zászlót. Földimádás lehetséges, de nem minden áron. Például ne dekkoljunk itt egész játék alatt, meg teljesen a homlokunkat nem rakhatjuk le a földre. Tehát mondjuk legyen egy 2 ökölnyi távolság. Ez megengedett igazából, de nem célszerű, fontosan lesz játszani ezt a játékot, mert akkor megtörik a játéknak a módját, és hát a pörgősségét. Imádom a napot, de számháború közben tilos, mivel előnytelen pozícióba kerülnének a kicsik egy nagyjal szemben, hogyha folyamatosan fölfelé nézne az őket. Tehát ezt nem szabad, szintén szabálytalan így játszanunk, fölfelé nézve. Dekkolás. Ez az a rész, amit simán elfelejtettünk, mert megtöri a játékot, és nem lesz élvezhető. De folyamatosan egy helyben úgy, hogy nem is látszódunk, dekkolunk. Tehát nézelődni fasza, ezt lehet. Sőt kell is, meg el kell bújni valami mögé. De hogy folyamatosan egy helybe elbújjunk valami odu mögé, vagy bunker mellé, az nem jó, megtöri a játékot. A másik, amit még lehet, az a faimádás. Nyugodtan lehet. Ott jön valaki. Akinek a fejéről már lekerült a szám, az ezen az úton utat vissza a hullatáborig. Mindig friss és hideg, hűvös víz várja az ide látogatókat, amiből limonádét fogunk készíteni itt a hullatáborban. Aki kiesett, ide tud majd beérkezni. Itt várjuk őket sok szeretettel, rengeteg játékkal lesz itt, még népi játék, kézműves játékok és finom falatok.